Sziasztok! Ma egy dashcamről fogok nektek beszélni, ami itt látható is. Szóval akkor, ez egy Motorola márkájú dashcam, amit többféleképpen is szoktak nevezni, mint autós kamera, fedélzeti kamera, menetrögzítő, stb. Ennek a pontos megnevezése a Motorola MD-C10V, itt látható. Amikor én rendeltem ezt a kamerát, akkor még csak egy weboldalról lehetett rendelni, de amire te nézed ezt a videót, addigra már lehet, hogy több helyről is be lehet szerezni. Próbáltam keresni bemutató videót, kritikát erről a termékről, de magyar nyelvi oldalon vagy semmit, vagy nem elegendő információt lehet találni. Viszont külföldi oldalakon több kép és információ található, de videót ott sem találtam. Szóval nézzük akkor, hogy mit is sikerült vennem. Ez a kamera jelenleg 17.900 forint, amúgy annyit hozzátennék, nekem ez a hátsó szélvédőre lesz feltéve, elől már van egy kamera, majd arról is csinálok egy videót. Lényegében azért választottam ezt hátra, mert ez egy kisebb, jól van. Akkor mit is látunk? Annyi biztos, hogy a dobozon nincs magyar nyelvű információ, viszont a képek alapján sok mindenre lehet következtetni. Föntről kezdve már is látunk egy wifi jelet, tehát ha a kamera veszi a wifi jelet, akkor a telefonról meg tudjuk nézni, hogy mi van az autóval. A kamera HD minőségben vesz fel, illetve alatta az található, hogy a látószöge a 140 fok, így ebben az intervallumban rögzíti a történteket az autó körül. G-szenzorral van ellátva, így ha nekiütköznek az autónknak, a kamera zárolja azt a felvételt, így az nem törlődik automatikusan. Akkor még amit látunk, az egyik oldalán a doboz tartalma miniképekben, de kiszedem, hogy lássátok rendesen is, meg az úgy jobb lesz. Illetve, amit még látunk a másik oldalon, itt is vannak kicsi képek, feliratokkal, erről már beszéltünk, hogy HD minőségű, ez pedig a 140 fokos látószög, a G-szenzor, és akkor az alatta lévő, az pedig a felvétel időtartama, ami 1, 3 vagy 5 perces időintervallumra lehet beállítani, tehát folyamatosan vagy 1, vagy 3, vagy 5 perces kis videókat készít, így tárolja az SD kártyán a felvételeket. A következő, lehet forgatni a kamera szöget előre és hátra is, 360 fokban el lehet forgatni a kamerát az egyik tengelyén. Illetve következő kép, a mobil alkalmazáson le lehet játszani a felvételeket, tehát erről beszéltünk is az elején a Wi-Fi segítségével. Következő automatikus mentés a microSD kártyán, ami max 32 GB-os lehet a leírás alapján. Itt hozzátenném, hogy a csomag nem tartalmaz a microSD kártyát, szóval azt pluszba kell megvásárolnod, vagy ha van, akkor meg bele tudod rakni. Ez az alsó pedig újra tölthető akkumulátorral és autós töltővel rendelkezik. Hát itt a hátoldalán mutatja is, hogy ezen a tengelyen el lehet forgatni. Aztán amit még látunk, 6 különböző nyelven van egy rövid leírás, van németül, spanyolul, svédül, olaszul, hollandul és franciául. Hát sajnos egyik sem magyar, rendben.
akkor különösebb információ a dobozon kívül már nem található. Akkor nézzük meg a belsejét. Első körben egy papíros fogad minket, ami lényegében egy garancia levél. Hát meg nem mondom, ez milyen nyelven van. Illetve van egy ilyen kis mini CD, gondolom számítógéphez, laptophoz telepíteni. Akkor, amit első körben látunk, tapadókorongos felrögzítő, és van egy ilyen chiptetős felrögzítő is, és itt van maga a kamera. Akkor ezt gondolom sokan ismerik, a legtöbb kamerához ilyet adnak. Aztán lényegében ekkora maga az egész, nem nagy. Úgyhogy ez egy szolid kis darab, egy kis design van rajta, és akkor ez így forgatható el. Mondjuk hátrafelé csak eddig megy, de ha a másik irányba akarjuk forgatni, akkor az teljesen át tud fordulni. Akárhányszor, csak hátrafelé akad meg egy bizonyos szögnél. Akkor lényegében a kamerája itt található, a mikrofon itt van, a hátoldalán vannak a hangszórók, illetve itt van a jelző LED, ami a töltést és a felvételt jelzi, hogy megy. Illetve itt az oldalán található, itt a reset gomb, ide lehet behelyezni az SD kártyát, illetve ide tudjuk bedugni a töltő kábeljét. Ez a chiptetős dolog érdekes, ilyet még nem sok kameránál láttam. De lényegében csak így rá chipteted valahova, hogyha nem az üvegre akarod tenni. Szóval ennek a felhelyezése, ezen van a csavar, itt van, ahol bele lehet csavarozni. Így, viszont hát így nem biztos, hogy pont abban az irányba nézve akarjuk, de mondjuk így beállíthatjuk, és ezzel tudjuk csavarni, hogy ezt lecsavarjuk, és akkor rögzíti, hogy ne mozogjon a kamera. Úgyhogy így fixen tartja. Viszont annyi az érdekessége a dolognak, hogy ez itt kicsit így mozog, valószínűleg az ez irányi mozgástól, de néha így ki tud jönni. Itt látszik is. Kicsit elengedi magát. Na mindegy. Jó. Hát a doboz tartalma még az autós töltő. Hát azt már kiszedtem, és nem volt kedvem visszacsomagolni. Hát durván 2 méter, 2,5 lehet nagyjából ez a kábelja autós töltővel. Úgyhogy, ja. Illetve találunk benne egy útmutatót, de hát ebbe sincsen benne magyarul semmi, úgyhogy ezzel mi nagyon nem tudunk mit kezdeni. Viszont a képek alapján lehet következtetni dolgokra. Mondjuk, hogyha előre szeretnénk felszerelni az első szélvédőre, akkor egyből találunk egy képet, hogy hogyan szereljük fel, hogy ne lógjon sehol kábel. Igen, és lényegében írja, hogy a telefonunk, mondjuk, hogyha androidos, akkor legalább Android 5.0-ás legyen, vagy magasabb a rendszere, egy másiknál pedig ISO 10. És lényegében, hogy tudjuk használni, és
telefonról megnézni a kamera felvételét, ahhoz le kell töltenünk a Hubble Dashcam appot, és úgy tudjuk használni. Aztán, hogyha sikerült letöltenünk a programot, telepítettük, akkor be fog jönni egy ilyen rész a telefonunkon. Aztán megpróbálunk csatlakozni a kamerához, és akkor van egy külön kódja minden kamerának, amivel be tudsz lépni, és meg tudod nézni. Hát lényegében ezt tartalmazza a doboz. Visszacsomagolom. Majd azt is láthatjátok, illetve mutatok is felvételeket nappali fényben, meg éjszaka, hogy mit tud a kamera.